Sziasztok! Most a Bolond lapjáról szeretnék beszélni. Az egyik legkülönösebb kártya alap a taróban, személy szerint nagyon szeretem. Most bemutatom nektek, hogy mit üzen, mit is takar valójában, és milyen mitológia alakkal hozhatjuk kapcsolatba, és annak jelentéséről fogok még beszélni. Persze, mint minden lapnak, nagyon sokrétű jelentése lehet, előfordul, hogy akár látszólag ellentmondónak is tűnhet valami, de ha ez gyakorlatban űzöd, akkor az intuícióddal érzed, hogy melyik jelentése ami erősebb. A taró egy beavatási eszköz, és jóval több, mint amilyen első ránézésre tűnhet. A nagy arkánum lapjain hemzsegnek az archetipusok, Jung egyébként észrevette ezt, és persze maga a fogalom is tőle ered. Az archetipusoknak azokat az ős mintákat nevezte, amik bennünk vannak, és mindenkiben közös, minden mese, történet amúgy hemzseg archetipusoktól. Az archetipus ősképet jelent, és kollektív tudatalattiból jönnek. Szerintem ezt körülbelül mindenki tudja. De igazából Jung számára nem az volt hihetetlen, hogy az archetipusokat lehet felfedezni a taróban, mert szinte mindenben ott vannak, mesékben, mítoszokban is vannak archetipusok, hanem hogy ennyit egyszerre egy helyen teljesen döbbenetes amúgy látni. Most ugye akkor a Bolond lapjával kezdeném, mert hozzám nagyon közel áll ez a lap. Parzifál a bolond egyik mitológiai alakja, akivel párhuzamot tudunk igazából hozni. Mindig is a legkedvesebb történetem volt nekem Parzifál, és már amikor először ránéztem a taróra, és bármit olvastam is volna róla, már akkor az az erős érzésem volt nekem itt, hogy ő nekem ez a bolond lapja, ez csak Parzifál lehet. Ezek az alakok, archetipusok mindenkiben ott vannak, ők a mi őstörténetünk, rólunk szólnak igazából, és persze magam is úgy érzem, hogy igen, ez a bolond, ez az én egyik arcom, ahogy persze a tiéd is. Ez azért is van, mert ezek az archetipusok mindenkinek a személyiségében ott vannak, csak mindig van olyan közülük, ami dominánsabb. Parzifál egész hős történetének az analógiai cselekményeit levetíthetnénk a taróra amúgy. A hős utazásának az ötlete kapcsolódott egyébként hozzá, észrevehetünk azonosságot, de már mint korábban említettük, a mesék, történetek hemzsegnek amúgy az archetipusoktól, de a taró az, amiben ez a történet teljes és egész. Javaslom amúgy, hogyha van egy szép paklit, vedd elő ezt a kártyát és nézegest. Látod, hogy vicces ruhában van, és biztos felteszed a kérdést, hogy Parzifál vajon miért van bolond ruhába, és mit akar ebben bármit is elérni, konkrétan semmit, de... A kártyák ugye a középkorban bukkantak fel, és a reneszánszban virágoztak, és a Parzifál egy középkori lovagi történet, és különböző korokban mindig feldolgozták ezt az Arthur Gál legenda kört, még egészen amúgy a napjainkig. Ugye a Parzifál, mint említettük, ugye az Arthur mondakör egyik része, ő a kerekasztal egyik lovagja volt, és persze a grál is kapcsolódik hozzá. Ezek a történeteknek az eredete sokkal régebbi, egy régebbi vallás ilyen formán átírt, de megmaradt tudásáról van szó, hogy nálunk a népmeség őrzik a régi vallásunk hitvalágát. Parzifál egy mix, de lényege ugyanaz. Parzifál a keresztény és a kelte mitológia ötvözetéből született meg. Több verzió is van Parzifál történetére, rengeteg feldolgozás született, bár a lényegét tekintve mind ugyanazt a keresést testesíti meg. Természetesen hatalmas ezoterikus kincs és tudás, és nem véletlen, hogy Wagner a történet ihletése alatt operát írt róla, fantasztikus az opera is. De kicsit kanyarodjunk vissza a bolondra. A bolond a kezdet és a vég is, a beavatandó jelölt, aki visszatér a beavatások végeztével. A bolond lakjának a helye egy vitatott téma, amúgy lehet, hogy ebből a kérdéssel már ti is találkoztatok, többnyire az elején van, de van, hogy a legvégére vagy a 22-es helyre rakják, de hol is van igazából a helye?
Parsifal történetével megértjük majd, hogy ez a kezdet és a vég is. Ehhez az állapothoz kell visszatérni a bölcs bolondhoz, vagyis a beavatottnak. Parsifal az elején naív és tudatlan volt, nem rendelkezett semmilyen ismerettel, de tiszta volt a szíve. És ezt a romlatlan ártatlanságot a legvégén is el kell érnie. A bölcsember lelke ugye egyaránt gyermeki, ezt gyakran szokták mondani. Alapjelentésben tudjuk, hogy a bolond szabadságot, szabadságvágyat, kötetlenséget jelent. A bolond csak úgy el van a világba, kíváncsi, megy előre, nem foglalkozik semmivel, se a környezetével, akár egyébként a veszélybe is rohanhat. Ugye ő Parsifal, a tudatlan, beavatatlan, máshogy megfogalmazva ugye a beavatandó jelölt, de ő is az a tisztaság, ami olyan belépőt jelent ugye a grálhoz. Ha nincs meg az emberben ez az ártatlanság, akkor sosem bukkanhat rá a grálra. Valahol ez a kezdet, de a vég is. Ezért annyira vitatott, hogy hol a helye. Benne van minden, és nincs benne semmi. Különösen megfoghatatlan, kicsit értelmezhetetlen, teli van ellentmondással. Bár amúgy ez egy elég pozitív kártya, de van negatív aspektusa is, mint mindennek, de ha ismeritek például Lao Tse, Tao Te Chingjét, akkor is megértitek, mit jelent igazából ez az elengedek, meg is fogok mindent kinevetni, és mindent nagy komolysággal érteni. Persze ebben az aspektusában nézzük, már a bölcs bolondról van szó, aki újra visszatér majd ugyanoda, és ilyen formán a helye is ugye majd a 22-es szám alatt lesz, de figyeljünk meg például az öregeket, akik sokszor újra gyerekké változnak, csokikat falnak, az élet legegyszerűbb örömeinek hódolnak. A taróban van egy ilyen látszólagos ellentmondás, mint már mondtam. Az életben sokkal ritkábban kerül elő a bölcs bolond jelentés, de neked érezned kell, és látnod is a másik szemében, amúgy, hogy elérte ezt a magas lélek fejlődést, hogy végigment egy hatalmas szakaszon, aminek a következménye ugye az újra visszatérés. De ez nem klasszikus bolond. Ez is egy aspektusa, de nézzük meg, milyen többnyire egyébként a bolond. Ugye a bolond nem bonyolít semmit sem túl. Nem is érdekli őt a következmények, mint például, hogy mit rontana el, vagy hogy bármit is rosszul csinálna. Ezt őt nem érdekli. Mindent ki akar próbálni, vagy ki is próbálkozik, kísérletezik, de úgy, hogy egyáltalán nem fél a kudarctól. És ha megtörténne, se érdekelni, ha esetleg hülyén csinálna magából. És addig megy a dolgok után, amíg össze nem jönnek, vagy ráun, otthagyja, valami miatt elveszti az érdeklődését. Csak éli az életét, boldog, életvidám, teli van életszeretettel, minden aprócska csodának örülni tud, és mindenben csak a lehetőséget látja, és lelkes, optimista típus. Vágyik az újra, nem fél a változástól sem. Ugye ez egy új kezdet, egy kiinduló pont. Itt nyitott kapuk vannak, sok a lehetőség. Nincsenek itt még pontos elképzelések amúgy, hogy hogyan alakítsa a jövőjét, mit hoz majd a holnap. A bolond a jelenben él. Ez egy mély szabadság, nincsenek problémák. A bolond semmiből nem csinál nagy ügyet, persze ez lehet felelőtlen is. Ez a naívság van meg igazából ebben a kártyában, ez a lelkesedés, ez a karandol, keresi a kincset, mint például Parsifal a grált, ugye felfedező, kalandor, kalandokra indul, talán tudatlan is, iskolázatlan is lehet, tud újítani, nem a merev szokások híve, szembenéz mindennel, nem érzi a kockázatot. Van is az a mondás, hogy az nyer, aki mer. Persze a bolond nem is gondolkozik el azon, hogy bármilyen vesztené valója lenne, ugye a szívének, a lelkének ér. Egy lezárt periódusnál lehet egy új kezdet is, ha ezzel a lappal találkozunk. Ez egy olyan élethelyzet, amikor az ember meg akar kóstolni mindent a világból. Vágyik, hogy felfedezze az ismeretlen. Ezen a szinten harmóniában vagyunk igazából az ösztöneinkkel, mert nem folytjuk el őket. Ha elfolytjuk őket, könnyen abba a csapdába esetünk, hogy ők irányítanak minket. Az elfojtott ösztönök mindig átcsapnak valami félelmetesbe, de ez a rész majd később következik a taróba, de majd az is eljön, máskor beszélek egyébként róluk.
A bolond igazán vakmerő, teli van vállalkozói kedvel, nem törődik semmivel, gondtalan és felszabadult, nagyon friss, nyitott szellemű, igazán lelkes természetű. A mitológiában talán még egy kicsit Dionysus Bacchus hasonlítható egyébként a bolondhoz, bár a bolond ártatlan, Dionysus számára is fontosak amúgy az élvezetek, felszabadult, bár a bolond igazából lehet egy kicsit igénytelen is, mert annyira nem érdekli őt bármi is, neki jó akármi, meg a bolond romlatlan. Örül annak, ami van, számára nincsenek szabályok vagy határok, társadalmi normákat se tartja be, nem akar semminek sem megfelelni, nincsenek olyan kötelezettségek, amihez ő tartaná magát, nem vállal felelősséget. Ha megnézzük a tarotkártyákat, többnyire a bolondot egy kutya kíséri amúgy, és ő jelképezi amúgy az ösztönöket, akik megpróbálják megvédeni. A bolond, ugye a bolondnak ez a kutya egy ilyen segítőtársra. Észrevehetjük azt is, hogy a bolond egy szakadék színén áll, bár a figura ezt nem veszi amúgy észre, nem látja a veszélyt, de a kutya ott van, és figyelmezteti őt, és lehet hirtelen új irányba indul majd el, és az is lehet, hogy sose fogja megtudni, milyen veszély leselkedett amúgy rá. A háttérben láthatóak csúcsok, még azok a feladatokat jelentik ezek, azokat a magasságokat, amiket egyszer meg kell még másznia. Az alak észak-nyugat felé néz, az ismeretlen irányba, a nap mögötte van, és épp fel kell. Ez igazából egy spirituális nap, ami sosem fog lenyugodni, nem érte el még a zenitjét. Ugye látjátok a tarisznyát, a bolond a tarisznyájába viszi a mindenét. Egyébként sok elmélet van arról, hogy mi lehet ebben a batyuban. A csomagon ugye biztos, hogy látjátok, hogy van egy sasjel. Ez a férfias előjelképe. A bot a vállán az akaratának a szimbóluma, és még visz egy fehér rózsát a kezében, ami azt jelképezi, hogy az állatias vágyaktól amúgy ő mentes. A bolond igazából nem tud semmit, vagy pedig nem tud mit kezdeni a tudásával, semmi sem korlátozza őt. A bennünk lévő gyermeket is szimbolizálhatja amúgy, meg a bolond járatlan ösvényeket próbál ki. Minél idősebbek vagyunk, ugye, annál jobban ragaszkodunk a kijárt ösvényeinkhez, és annál kevésbé merünk bevállalni új dolgokat, vagy kísérletezni egyébként azokkal. Ragaszkodunk az előítéleteinkhez, az elavult elképzeléseinkhez, mert úgy érezzük, hogy biztonságban vagyunk így, de valójában ezek bizonyos esetekben inkább korlátok lehetnek. Tehát ami a bolondra ráillik, az a tapasztalatlanság, az életszeretet, hogy életvidám, teli van élettel. A bolond álmodozó, mer tenni a dolgokért. Negatívan ugye naív és butaságokra hajlamos, meggondolatlan, hibás döntésre is hajlamos. Vegyük például a Parsifal példáját, szerintem ez a legjobb rá, amikor például megöli a hattyút. Vagy ami a legfontosabb hibája, amikor nem meri feltenni a kérdését a lakomán, ami mindent megoldana. Most már elég sokat beszéltem Parsifalról, de kevesebbet az ő történetéről. Igazából sok változat van erre, és már az én emlékeimben is igazából egy mix lesz, de a lényege ugyanaz. A Graal legenda körhöz tartozik ez a történet. Parsifal ugye egyik a kerekasztal lovagjainak. Parsifalnak a szüleinek a sztoria elég körülményes, gyermekkorát távol töltötte amúgy a civilizációtól, egy világ háta mögött a semmi közepén az erdőben egy kunyhóban élt édesanyjával. Édesapja is egyébként lovag volt, nemes herceg, és egy hadjárat során életét vesztette. Édesanyja épp ezért annyira óvta őt, hogy tudatlan maradjon, akkor majd biztos nem éri majd semmi baj, és főleg nem lesz lovag. Egyik nap viszont Parsifal találkozott lovagokkal az erdőbe, és azt hitte róla egyébként, hogy annyira angyalok, annyira meglepődött, mert hogy olyan csodálatosan ragyogott a páncéljuk. Amikor Parsifal megértette, mit jelent lovagnak lenni, fejébe vette, hogy ő is lovag akar lenni, és megtalálja a Grált. Anyukája persze ezen nagyon kiakadt, de Parsifal hajíthatatlan volt, és ezért volt a fiának egy bolond ruhát, innen ered egyébként a bolond ruha, és hogy abban keljen útra, és úgy gondolta, majd a sok gúnyos megjegyzés megtántorítja majd tervével kapcsolatban, bár nem így lett.
Parsifal hihetetlen naív volt, és esetlen volt a kezdetek kezdetén. A harász király Amfortas király várában a kertben hattyút öl. Ugye már meséltem, hogy hattyút ölt a kertben, de van egy másik verzió is, amiben nem így találkozik a királlyal, hanem a király halászik, és így találkoznak. De itt az a lényeg, hogy Parsifal tudatlan, kedves és buta ártatlanság állapotában van. A királynak van egy sebe, és régóta szenved tőle. Folyamatosan agonizál, és nem tud se élni, se meghalni. Volt egy jóslat, miszerint egy balga ember fogja egyébként őt majd meggyógyítani. A királynak a sebe a combjánál található, a teste alsó részét a nemiséggel kapcsolhatjuk egyébként össze. Ez a seb amúgy az elemi ösztönerők szimbóluma, nemi jellege van. Ez egy beavatási ciklust mutat amúgy. Azt szimbolizálja, hogy magasabb rendűvé változtassa ezt az állapotot, szellemi felügyelet alá tudja vonni. Ehhez a megváltást csak a tiszta gyermeki ártatlanság, azaz Parsifal hozhatja el neki a végzett láncsájával, azaz a halállal, de itt a halál egy magasabb szintű életet követ, felszabadít. Ilyen értelemben ezoterikus halálról van szó, az egy picit más. A halász király ugye a vízzel kapcsolatos, és a vízben élő lényekkel, ha mint szimbólum nézzük. A vízzel meg a halak kapcsolatosak. Ez az életbe való visszatérés jelképe. Ezen a szinten az ember megérti önmagát és a létét. Az apostolik is a halászokból lettek, ezek mind összekapcsolódnak egyébként a kelte, mind a keresztény hitvilág. Ez egy ilyen összeáll egy képbe, és ez a Grál legendakör. Parsifal végignéz a várba egy vallásos felvonulást, és meglátja a Grált, de nem tudja, hogy tényleg ez az-e, és Parsifal már nem mer kérdezni, mert annyira sokat megszitták, hogy miért kérdez butaságokat, hogy már fél, pedig mindenki várta, hogy kérdezzen, mert ez a kérdés elvezette volna a királyt a gyógyuláshoz. De Parsifal tudatlan és buta volt. A sztori folytatásánál már más archetipusokat fedezhetünk fel, Parsifalnak a bolond szintje eddig szakaszig tartott, a többi már igazából egy másik történet, bár abban is felfedezhetünk tarot analógiákat, persze nem ennyire tisztán, de vannak. A bolond kártyája tökéletesen jelentésében mindenhogy ráillik Parsifal karakterére, amikor elindul otthonról, bolond ruhában, és a mentalitása is, hogy kalandvágyó, naív, talán buta, könnyű a szíve, csak sodródik, lelkes, keres kutat, és tiszta, ártatlan, mint a lapon a bolond. Majd ehhez a tisztasághoz kell visszatérnie, később, hogy újra megtalálja a Grált. Ez egy nagyon fontos momentum, mert így megérthetjük, hogy miért nem csak a 0. laphoz társítjuk a bolond lapját, hanem a 22-hez is. Ez a kezdete, és ez a kulcsa, hogy belépjünk és bevégezzük a misztériumokat. A bolond lehet bolondként kezdi az utazást, de nem lesz egyébként végig bolond, felnőtté fog válni, de a történet végén újra vissza kell találnia ehhez az oldalához, ami szerény és nagyon egyszerű, ahogy az elején. Parsifal egyszerű bolondként találja meg a Grál kastélyt, amit mindenki keres és senki sehogy se talál meg. A kezdetben a bolond buta, majd a végén bölcsbolonddá válik, és a végén ez a bölcsbolond fogja újra megtalálni majd a Grál kastélyt. A Parsifal a Grált keresi. Gondolom, már elgondolkozhatom azon, hogy honnan is jön ez a Grál, mit jelenthet igazából. A kelta gyökeret már említettük a Grál mondakörrel kapcsolatban. A keltáknál van egy bizonyos varázsedény, ami az gyűst, ami képes különböző javakhoz juttatni, életet visszaadni, élelmet adni, azaz a bölcsesség forrása igazából. Hasonló ez, mint az alkímiában az olvasztás, az újjászületés és a fejlődés erői. A grálok sokan egyébként úgy tartják, hogy Krisztus sebéből kifolyt vért fogta fel. A druidák emberáldozatokat is végeztek, és egy edény fogta fel ezt az áldozati vért.
Ez nagyon érdekes a kettő, hogy így analógiában összeillesztették. A vér pedig egyébként a termékenység mágikus eszköze volt. A nagy mű az alkímiában viszont nagyon régi ezoterikus tudás amúgy, és még őt is valamennyire összehozhatjuk, hisz a grál hasonló a bölcsek kövéhez. Fontos tanítás volt amúgy a druidáknál ezek a hős eposzok, mert aki egyaránt megtapasztalja a bölcsességet és a harci erőt, az megérti az univerzum misztériumát. Ez nagyon érdekes, és valahonnan innen eredhet egyébként Parsifal is, szóval ezekből a hős eposzokból. A kalandok lényege az elsősorban a keresés. Az erő és a bölcsesség összessége a kozmikus erők megszerzésével azonos, legalábbis ezt gondolták amúgy a kelták. Grál történeteket amúgy többen írtak, több feldolgozás is volt, és amúgy az egyház nagyon ellene volt az Arthur legenda kör terjedésének, népszerűségének, mert egyéni keresésre ösztönzött, hát ez borzasztó, ugye? A női nemet is nagyra értékelték, ez még rosszabb, és ez is ellentmondott akkoriban a katolicizmus férfi dominanciájával. Nyilván ma már más a helyzet, ez akkor volt. Parsifal alakja nagyon emberi, az ártatlanságot, egyszerűséget testesíti meg igazából, amely a paradicsomba Ádám elvesztett, de minden gyerekben ott van. Így mondja egyébként a Lukács evangéliuma, bizony mondom nektek, hogy aki Isten országát nem úgy fogja, mint a gyermek, az nem jut be oda. De ha belegondolunk, ezzel a tisztasággal tudott bejutni Parsifal is a Grál kastélyba, amit senki nem talált meg, mert nem mutatkozik meg azoknak, akik nem méltóak rá. De hogyha belegondolunk, ezzel a tisztasággal tudott bejutni Parsifal is a Grál kastélyba, amit senki nem talált meg, mert nem mutatkozik meg azoknak, akik nem méltóak rá. Ha megfigyeljük a mesékben a főhősöket, sose tökéletesek vagy ügyesek, amikor a királyságot egyébként valami veszély fenyegeti, és a király keresi a hőst, hogy aki megmentheti a királyságot, többnyire van 3 királyfi. Az első 2 mindig elbukik, és az utolsó a legkisebb, akire senki nem gondolná, hogy sikerülni fog neki fog egyébként minden beválni. Talán még ki is gúnyolják a szerencsétlent, pedig ő fogja megoldani a problémát, megszerezni a kincset, vagy legyőzni a sárkányt, meg a királylány kezét elnyelni. Mindig pont az oldja meg a problémát, akire legkevésbé gondolnák, még a király is az elsőszülött fiaiban bízik, mert ők hasonlítanak szerinte, a király szerint, hogy ők hasonlítanak legjobban rá, magát vél igazából bennük felfedezni, mert milyen tökéletesek, erősek, harcezzetek, míg az utolsó egy kicsit vézna, nem hasonlít annyira őrá, inkább az anyjukra ütött, stb. Ugye a bolondok nem tökéletesek, bátrak, merészek, de mindenek előtt tiszták, és ez a tisztaság fog igazából győzni. Meg hogyha belemondjuk így a tiszta szóba, hogy tiszta bolondnak hívjuk azt is, aki az életét nem csak az értelmére bízza, hanem az érzelmeinek utat enged, hogy teljes valójában alárendelje magát ennek az érzésnek, eszmének. Még nagyon érdekesnek találtam, hogy egy kicsit beszéljek még az udvari bolondokról. A középkorban az udvari bolondokat nagybecsben tartották. Az udvari bolondok egyébként kimondhatták azt is, amit sem a király, sem a vallási vezető nem tehetett meg. Mint például Ír király bolondja is, ő volt az egyetlen, aki következmény nélkül fejéhez vághatta az igazságot. Nagyon régóta voltak udvari bolondok egyébként, volt rá példa még az ókorba is, nekik is ugyanaz volt a feladatuk, hogy tréfákkal szórakoztassák a népet a lakoma alatt. Kiváltságosak voltak egyébként ezek a bolondok, és kényesebb témákat is érinthettek. Több ilyen udvari bolond élt egyébként a történelembe a királyok mellett, elmondhattak amúgy olyan dolgokat is, amik akár sértőek lehettek, fájdalmas igazsággal szembesítették igazából az uralkodót. Mindig volt egy ilyen kis érzés, hogy ezeket a félkegyelműeket bölcseknek titulálják, és az őszinteségük egy ferde tükör volt, ugye az udvar álszent jópofizásával szemben. Ez a bolond azért mindenkiben benne van, Parsifal karaktere is igazából bennünk van.
az ő keresése igazából minden ember keresése. Amúgy felmerülhet a kérdés, hogy miért fedezünk fel azonosságokat más mesékkel, miért van benne ennyi archetipus a taróban, amennyi máshol se találkozunk egyszerre, és hogy ez véletlene vagy szándékos-e, meg hogy a tarókártya mennyire tudatos vagy nem tudatos felépített rendszer, és hogy már a meglévő mesékből, mitológiából szedtek volna össze egy ilyen mixet. Valószínűleg nem véletlen, részben tudatos, részben egy olyan mély belső forrásból való merítésnek a következménye, ami annyira belénk van kódolva, ha nem született volna meg, vagy esetleg ha elfelejtenénk, az ember újra feltalálná, hisz ez mindenkinek a közös kódnyelve. Valószínűleg ezért is van az, hogy ennyire vonzódunk egyébként hozzá, és hogyha ezt megértjük, avval magunkat és a világot is megértjük, egy magasabb szintről tudjuk a dolgokat vizsgálni. A taró rendszerét gyakran összehasonlítják egyébként más rendszerekkel is, valamilyen kapcsolatot vélnek felfedezni vele, mint például a kabbalával, de számos eset van még, hogy hasonlóságot vehetünk észre valamilyen rendszerrel. Ez nem feltétlen azért van, vagy lehet, mert azonos a gyökér, hanem olyan értelemben biztos azonos, hogy az ember a legmélyebb szintekről emeli le ezt a tudást a kollektív tudatalattiból, de nevezhetjük egyébként ezt akasának is, vagy másnak, ki hogy nevezi ezt az őstörvényt, ezt az ősforrást, ami mindenkiben közös, és mindennek a gyökere. Így nem is csoda, hogy lesznek azonosságok más kultúrkörökben is. Nem feltétlen azért van, mert lehet azonosság a kultúrákkal, persze nem kizárt, és sokszor van is, de inkább azt gondolom, hogy a taró valami olyasmi, olyan rendszer, mint a természetben a pi. Mindenben feltűnik ez a pi. Tehát valami olyan kulcs, egy olyan megoldás, ami annyira egyetemes. Ha elfelejtenénk, akkor is megfejtené az ember, újra feltalálná, mert olyan mélyen gyökerezik teljesen az eredetben, és belénk van ez kódolva. Nem tudjuk teljesen elfelejteni, mert ott vannak a cselekedeteinkben, az álmainkban, a személyiségünkben, az aktuális életszakaszainkban, mint például a gyerek, ifjú, öreg, lányasszony, öregasszony, tudjátok. A taró egy beavatás, és már az élet is igazából egy beavatás. Így hozhatunk egyébként párhuzamot az életünkkel, de ha ismerjük a mikrokozmosz törvényét, hogy ami kicsibe, az nagyban is megnyilvánul, akkor megértjük ezt. Persze a közös eredet mindenben ott van, mert a közös eredet emlékezete is alapvetően bennünk van, a kultúrák összekapcsolódnak, a kultúrák kapcsolódnak is, de nem minden esetben, de ez ilyen értelemben nem is lényeg, mert ez annál sokkal mélyebbre mutat. Valószínűleg ugye Egyiptomból ered a taró, de ezt nem tudjuk biztosan, de ha nem lenne igaz, akkor is ugyanolyan értékes lenne, mivel olyan ősi kódnyelvvel dolgozik, ami bennünk van. Ha eltűnne, elveszne a földszínéről, újra felfedezni az ember.